Sziasztok srácok, ebben a videóban tömegelszni fogunk a tesóm és azonok a tesómmal. Sziasztok! Oké. Mehetünk, rankérezni fogom, el akarom érni a plat 2, plat 3, úgyhogy ez az utolsó nap. Holnap meg a platot próbálom elérni. Ha betöltene, örülnék. Mert nem tölt be. Ha mindegy, látok. Kilépek, meg visszajön. Látok. Várjatok. Aztán végez. Oké. Csak nem tudom, hogy milyen skint válasszak. Jó lesz a special. Ezt még nyitottam. Tudj. Ja. De miért nem tűrt be? Vártok, mert itt lesz egy kis szerkesztés, azért már, hogy ne unatkozzatok. Na itt is vagyok, csak mivel nem dobott be, ezért az a tesóm csinálta. Indíthatod, és rankerezni fogok, ahogy látod. 17%. Nem baj. Az a neve ugye, hogy Sokflow Gaming 7. Ez a saját nevem. No copy. Ja. Ráfelől legyünk egy első. Nekünk pedig azt átégítünk itt, egy pedig saját nem kópi. Mondjuk az előső azt egy picit fiatal. Máté lesz felpáncol. Jó. Itt vagyok srácok, csak bejött a szobámba apukám most. Ja. Hoppá, meghaltam. No way. Meghaltam a lézerbe. Csináljátok partit. Na, meghaltam. Tömeltünk. Több parti. Úgy, ahogy minden videóban elmondom, 50 feliratkozó a cél. Aztán meg live-ozni fogok, és nézői lesz. Nézői gémek. Inkább csak nézői gém. Laser Tracer. Remélem jó lesz. Remélem nyerek. Villámodok, bevillámodok. Kicsesett két pali. Nagy helybe szoktam állni, mert úgyis csak boxolnak, meg össze-vissza mindent hülyéskednek. Erről beszélek. No way. Hogy ugorhattam volna vele? Meghaltatok? Tik meghaltatok? Igen. Gyertek be. Valamiért jó lett, nem tudom miért. Most. Ott nem tudtam csinálni. Valamiért, nem tudom miért. Ne kérdezzétek. Ja, indulok, hogy már ha indul. És nézőböknek nem volt meg a 100 év, azt is elérhessük, hogy 200-ot. Vagy hogyha valaki befrendel, azon mehetek videóba, és akkor megpróbáljuk elérni neki a véveket. Például nekem már megvolt a 200-300 év. Én.
Kidobott. Nem baj. Addig... Tom, addig megyek egyet, jó? Engemet is. Milán, téged kidobott? Igen. Na látok, ma mindjárt. Akkor csináltok ti egyet, jó? Na. Jó, nem állítottam a felvételt. Na mindegy, nem baj. Hívjatok meg. Na. Hívjatok meg. Ja, hívám meg. Ma mindjárt bent is leszek a partiba. Na itt is vagyunk bent, csak még a unokatesom, Rán az még nincs bent. Hívok nyárt is. Jó, bent is van, mehetünk. Láva lent, nagyon jó. Hát, ha megnyerjük. De csak hátra, hogy... Máté játszott játékra. Jó, megkod. Azt nem szerettem, hogy kevés a blokkost. Le fognak ütni. Cső, Máté. Úgy, mint én ezt a popcornt. Amúgy, Máté. De én. Bocsi. No, hát nem áll, pont rám dobják. Viccnek is rossz. Úgyhogy csak ilyen 20 perces lesznek a videók, úgyhogy... De szerintem menjünk egy kis customot is. Már ha itt vagyunk. Elérjük valami jót. Megcsinálják a 100 évet, ha ők meg tudják. Milán, gyertek be! Hát, meg lesz a 100 év. És ha meg lesz a 100 év, akkor innen is lássák, hogy nem tudom, nem mindegy. Legyen meg a 100 év a lényeg. Mondjuk én már elértem a 300 és meg 205, még egyszer mondom. Csak... Jó. Ez jó. Máté, nem tudod szólatozni? Egyszer van, mit csinál, hogy fordult? Akkor nem lesz. Ahogy felbüklom már ezt. Befagytam, vártok. Jó. Kis mesterkedésben voltam. Visszahoztam. A 10-es visszahozás. Kivilágozó. Én magam azt tudok. Miért? Nem baj. Még ketten itt vagyunk. De Máté, közelség. Máté, Hol van? attól szólatozni. De ne ugolj neki! Ott gyere, ott törhető. Hát mondjuk itt mindegy. Mert ez könnyű akadály. Tüskések a legrosszabbak, mert ugye jött az új update, csak azóta volt már egy-két update. Ahogy bejöttek a rankedek, úgy ki is vették a csomót, például a táncost is. Amikor táncolsz, ott átdobódsz a falon. Meg stb. Ja.
14 év. Unokatesmód már meghalt, az elvileg belagolt, nem tudom, biztos. Milán. Jó. Ugye befrendeltek itt a neve, most már lássátok. Én tudok, mert a többiek nem tudnak ilyen trükköket. Én tudom. Vissza tudom szólni. Úgyhogy Már játszik vele? nem, Nem fogok elbaszni. de le fogsz esni. Nem. Úgy, mint most. A boss-boss-szal tud fiálni. Hagyjuk még egy ilyen ezt, aztán talán ennyi volt a videó már. Jó. Mert... 10 perc sem volt. Itt vagyok, srácok. Nem tudom, milyen bug, de mindegy. Ennyi volt, és szerintem. Mindegy, srácok. Néztem, nekem ennyi volt a videó. Mert később talán rakunk még fel videókat. Mert... Hát nem tudom, ma még úgy rakjuk fel egy videót. De mindegy, még eldöntöm. Felrakom most akkor. Még kiítom ezt a kettőt, azt annyi. Talán majd később még rakok fel egy videót. És ezt megírjátok a kommentből, mi legyen. Na. Mi lett? Sárdokat kapunk, nem is tudtam. Ja, hát ott sárd. Hogy nem veszem észre, az jóként, nem mindegy. Utolsó. Gyors powerba aktiváltam. Háta. Fincse dolgot kapok. Ez a toker. Hát, nem volt nagyon jó, de nem mindegy, srácok. Növekülj velem. És nem ennyi volt a videóm. Írjátok meg kommentbe, mi legyen a következő. És ja. Ha szeretnétek milyen tartalmakat, iratkozzatok fel rám. És 50 feliratkozó a cél, hogy tudjak majd aztán live-ban, és akkor nézőgémeket. Na, sziasztok!